Ebben a terráriumban első ránézésre nem sok izgalmas dolgot láthatunk, pedig egy nagyon érdekes faj lakik benne. Elég koszos az üveg, nem igazán látni át rajta, de abból, hogy az alját vastag talaj borítja, talán már kitaláltátok, hogy egy magas páraigényű fajról van szó. A terrárium tetején le is kellett zárnom a szellőzőrács 3/4-ét alufóliával, hogy kevésbé szellőzzön és bent maradhasson a pára nagy része. Ahogy már megszokhattátok az ilyen fajok tartásánál, a talajban ugróvillások és trópusi fehérrászkák éldegélnek, és ha elég figyelmesek vagyunk, rövidesen meg is pillanthatjuk főszereplőnket, ezt a nagyméretű, fekete színű hangyát, róla fog szólni ez a fajbemutató. Előtte azonban ne felejts el feliratkozni a csatornára, és kapcsold be a csengőikont, hogy értesülhess a későbbi tartalmakról. A feliratkozás ingyenes, a feliratkozók között további hangyás videókat sorsolunk ki. A talaj felszínén nem látunk most hangyákat, hiszen akiket keresünk, elsősorban éjszakai állatok. A természetben az avar alatt a növények között vadásznak termeszekre és mindenféle egyéb rovarra, tehát nem igazán vonzza őket a ribaldafény. Korábban ezekben a kémcsövekben laktak, de persze mire forgatásra került a sor, már az egész banda átköltözött a föld alá. Ez a sarok elég gyanúsnak tűnik ezekkel az építményekkel, lehet, hogy ide ásták be magukat. Közben előkerült egy csótány, akit még nem vadásztak le. A talajt megkapargatva előkerültek ezek a sörös kupakok, ezekbe kapták korábban a mézet és a cukros vizet, hiszen édesanyagokat is fogyasztanak. Ez a faj egyébként szeret közvetlenül a felszín alatt a talajba fészkelni, ahol egyszerű, néhány kamrából álló otthondásnak maguknak. Elő is került néhány dühös dolgozó. Idegesen mászkálnak fel alá, keresve a támadót, aki megzavarta a fészküket. Nem akartam ennyire felzaklatni őket, de muszáj lesz előásnom néhányat, hogy meg tudjuk ismerni ezt a fajt is. Pseudoneoponera rufipes a becsületes nevük, de korábban Pachycondyla rufipesnek nevezték őket. Kicsi, pár száz fős kolóniát alapítanak, és Indiától Kínán át egészen Borneóig fordulnak elő. Azt már is láthatjuk, hogy ezek a rufipeszek elég nagyméretű, robosztus hangyák. Vastag páncélzatukkal úgy törnek előre a talajban, mint valami kis tankok. Gyorsan leleplezte a csótányt a búvóhelyén, de úgy látszik, most nem igazán foglalkozik vele. A csótány azonnal el is iszkol, hogy ne legyen útba. Próbálják magukat újra leásni a felszín alá, nem igazán érzik jól magukat a nyílt terepen. Most ez a sarok tűnik nagyon gyanúsnak, több dolgozó is itt tűnt el végleg a járatokban, úgyhogy azt hiszem, itt lesz a fészkük. Óvatosan kiásom, és bizony itt is vannak ezek a szép nagy fekete színű hangyák. De nem csak hangyákat találunk itt, hanem valami furcsa, fehér, habszerű anyagot is. Mindjárt kiderül, hogy mi ez, de előbb nézzük meg alaposabban a hangyákat. Kiteszem őket egy petri csészére. Ez a faj nem képes mászni az üvegen, ezért nem kell attól félnem, hogy kijönnek belőle. Tulajdonképpen akár teljesen nyitott terráriumban is tarthatnám őket, de a magas pára miatt muszáj mégis tetőt raknom rá, meg aztán a korábban látott csótány is simán elszökne, ha túl nagy szabadságot kapna. A rufipeszek testhossza 15-17 mm között van, erős páncélzatukon különféle barázdákat és apró lyukakat figyelhetünk meg. Lábaik, potrohuk vége és hatalmas rágóik egyaránt vöröses színűek. Látjátok, milyen bizonytalanul pakolgatja a lábait? Csúszkál az üvegen, nem tud megtapadni. Ez a faj nem nagyon tud mit kezdeni az ilyen felületekkel,
hiszen a természetben nem kellett efféle kihívásokhoz alkalmazkodniuk. A potrókon látható befűződés néhányatokat talán emlékezteti a hazánkban is élő ponéra fajokra. Nem véletlen, hiszen ők is ugyanabba a Ponerinae alcsaládba tartoznak, és bár ezek igazi óriások hozzájuk képest, azért sok hasonló jellemzőjük van. Például mindegyik fullánkos faj, de hasonló még a fészkük kialakítása, a kis létszámú kolóniák, vagy a párás környezet, amit egyaránt igényelnek ezek a fajok. Ennek a hangyának több helyen is fehér por borítja a testét. Ez összefügg a korábban látott habbal. Már is mutatom az első szuperképességüket. Ha fenyegetve érzik magukat, akkor ez a faj ilyen fehér habot lő ki a fullánkjából. Ez a hab később fehéres porrá válik, ha a buborékok összetörnek. Olyasmi, mint valami poroltó, vagy talán inkább habbaloltó. Buborékokat fújni aranyos képességnek tűnik, de ezek a buborékok olyan kémiai anyagokból állnak, amiben senki sem akarna habfürdőzni. Ezen a felvételen egy rufipesz éppen egy sikeres vadászat után készül hazavinni hernyózsákmányát. Ám ekkor megjelenik egy tetraponéra rufonigra dolgozó. Ez egy agresszív, veszedelmes, fullánkos faj, akinek a habitusa és a csípése is olyan, akár egy darázsé. Nagyon erős mérge van, és bizony előszeretettel használja is, amit én is megtapasztaltam már korábban. Lássuk, mi történik, átadom a szót. A Tetraponera rufonigra appears and immediately attacks the Pseudoponera. Now Tetraponeras are extremely aggressive ants. But the Pseudoponeras are not only bigger but have a deadly secret weapon in their arsenal, deadly formic acid spray. And the very next moment, we see the Tetraponera covered in a pool of formic acid. A ragacsos hab tehát egy nagyon veszedelmes fegyver. Amíg a legtöbb hangya simán csak a levegőbe permetezi kémiai anyagait, addig a rufipeszek habja nem csak rátapad az ellenség testére, de egyben mozgásképtelenné is teszi őt, annyira sűrű és ragadós. Amikor a rufipesz már réges-rég továbbált, a legyőzött tetraponéra még mindig szenved, hiszen a testére tapadt anyagok továbbra is kifejtik hatásukat. Persze nem mindenkivel bánik el ilyen kegyetlenül a rufipesz sem. A legtöbb rovart inkább csak elijeszti a furcsa fegyverével. Képessége miatt angol nyelvterületen Giant Spider Ant-nek nevezik, vagyis óriás pókhangyának, bár ez a habszerű váladék nem hasonlít a pókhálóra, de időnként hasonlóan szálszerűen bocsátja ki. Máskor foamy-antnek, vagyis habos hangyának is nevezik, ez már sokkal közelebb áll hozzájuk. Most következzen a rufipesz második szuperképessége. Ezeknek a párás környezetben élő hangyáknak ugyanis még a nyílt víz sem okoz gondot. Persze egy kis ijegység van azért, de nézzétek! Kihasználja a felületi feszültséget, és simán átsétál a vízen. Egy Jézus veszett el benne. Disciples all week. It's nice to actually take a break and have a little fun. Cannonball! What? Your dad just let you swim? Really nailed that one! Oh my God! És a dolog még akkor is működik, ha véletlenül beleesik a vízbe. Olyan nagy és erős, hogy ki tudja magát verekedni belőle. Ha kell, még a víz alól is.
Persze ilyenkor mindenféle kosz is rátapad, de miután megszárad, letakarítja majd magát, és minden megy majd tovább ugyanúgy, semmi baja nem lett a víztől. Ennél a fajnál is előfordulnak a klasszikus, szárnyas királynők, melyek eredeti élőhelyén az esős évszakban augusztus körül rajzanak. Portyázó államalapításúak, tehát az utódok nevelésekor a királynők maguk is kijárnak vadászni. De ebben a bolyban hiába is keresnénk ilyen királynőt. Itt ugyanis az egyik dolgozó vette át a helyét. Ő az úgynevezett Gamergate, ami a rufipeszek szokatlan társadalmi szerveződésében gyakran megjelenik. Erről a témáról egyébként beszéltünk már egy korábbi videóban, a Harpegnathos venatoroknál, hiszen ők is primitív hangyafajok, akik szintén a Ponirinae alcsaládba tartoznak. A királynő nélküli kolónia először is hímet nevel, mellyel a Gamergate párosodik, megtermékenyül, és utána ő maga is képes lesz dolgozókat nevelni, akár egy királynő. A boly tehát megfelelő tartás mellett bármeddig életképes, hiszen képesek pótolni a saját királynőjüket. Ez persze nagyon jól hangzik, de ezeknek a nagyméretű, erős páncélzatú hangyáknak sokkal több idő kell a kifejlődéshez, mint más, kisebb hangyáknak. Petétől a lárván és a bábon át egészen a kifejlett dolgozóig akár 3 hónap is eltelhet, úgyhogy tartásuk csak is türelmes, tapasztaltabb hangyászoknak ajánlott, mert ha nevelgetésük közben bármi hiba történik, akkor sok időbe telik, mire a boly ledolgozza a veszteségét. Köszönöm, hogy megnézted ezt a videót, ne felejtsd el kedvelni, írd meg a véleményed kommentben, és persze mindenek előtt iratkozz fel a csatornára, ha még nem tetted, hiszen nagyon sok érdekes hangyafajt kell még megismernünk.